Nem gondoltam, hogy létezik abszurdabb entitás, mint Pintér Sándor rendőrtábornok, aki belügyminiszter, aki az oktatásért is felel, de kiderült, hogy létezik. Ő Pintér Sándor, aki belügyminiszter, oktatási miniszter, rendőrtábornok, és most már ő szabályozza az abortuszt is. Nőjogi, egészségügyi és bioetikai kérdésekben is ő a totum factum. Hát banyák, hogyha kiderül, hogy holnaptól ő a felcsút edzője, meg rábízzák a paksi erőmű tervezését, akkor sem fogok meglepődni. És Pintér Sándor úgy döntött, hogy minden abortuszra készülő nőnek meg kell hallgatnia a magzat szívverését. Ugye azért fontos ez, mert vannak ezek a buta libák, akik össze-vissza kefélnek. És néha rájuk jön a hiszti, úgyhogy a kedd délutáni Starbucks mozi kombó helyett inkább befutnak egy közeli klinikára, és azt mondják, hogy látta helyett egy jó erős abortusz rendel, és ilyenkor, ha az ostoba fehér népnek megmutatjuk, hogy dobog a szíve a magzatnak, akkor a fejéhez kap, hogy jaj, hát akkor inkább visszamegyek a Starbucksba. Hát nem vehetem el Orbán Viktortól a kis adófizetőjét. Persze ezt nem egyedül eszelte ki Pintér Sándor, oktatás, egészségügy, belügyminiszter, az ötletgazda Dúró Daráló Dóra, aki szerint egy mesekönyvtől megbuzulnak a gyerekek, hát nyilván rá érdemes hallgatni a polihisztor rendőrnek, és nem mindenféle társadalmi egyeztetést folytatnia például orvosokkal, civil szervezetekkel, mentálhigiénés szakemberekkel. Hazudsz, libernyák! Ja, tényleg. Megint hazudok. Ilyenek vagyunk mi, libernyákok, hiszen volt szakmai egyeztetés a Bába Szövetséggel. Ez hivatalos, maga a belügyminisztérium mondja. Az egyetlen apró probléma, hogy a Bába Szövetség 2017-ben megszűnt. De hát végül is ez így még nagyobb dolog, nem? Legyőzték az einsteini fizikát csak ezért az egyeztetésért. Hát Pintér Sándor már az időutazáshoz is ért. Mondjuk a NER-ben ezzel nincs egyedül. Két nappal ezelőtt fejeztem be mindenőlük egyik legnagyobb magyar filmjének forgatását, és én, mint egy időutazó, most valahogy a 19. században érezem magam. A kényszerhallgattatást azzal indokolják, hogy informálni szeretnék a nőket. De a szívhangban nincs semmi más információ, csak az, hogy a Mi Hazánk és a Fidesz szerint nem kéne ezt csinálnod. Egy ilyen kedves csomag éppen életed egyik legtragikusabb pillanatában, de hát politikusok, ők ehhez értenek. Fontos nekik minden gyerek, minden élet. Ezért is olyan emberségesek a hajléktalanokkal, a fogyatékosokkal, a mély szegénységben élőkkel, a mély szegénységben élő cigányokkal. A Mi Hazánk létre is hozott egy hospice csoportot a szegregátumban élők felkarolására. Ők azok, a betyársereg. Legyen ott életünk minden nehéz pillanatában egy ilyen arc, hogy segítsen jó döntést hozni. Hát kívánhat ennél többet egy nő? Na ugye? Csak azt nem értem, hogy miért nem állnak az abortuszklinikák előtt sűrű tömött sorokban ezek a honatyák és dúródóra az adományaikkal? Szüld meg, tessék itt egy lakás, itt egy évnyi pelenka, itt egy babysitter száma, akit bármikor felhívhatsz, ne aggódj, már kifizettük. Ha ezek a magukat életpártinak nevező emberek azt gondolják, hogy van joguk beleugatni egy másik ember méhébe, akkor ehhez a joghoz járjon némi kötelesség is. Nem sok, tényleg. Heti egy este babysitterkedés. Pintér Sándornál eltekintünk tőle, csak tervezze biztonságosra a paksi blokkokat, és nyerjen Európa Ligát a felcsút, jó? Ha valamit tényleg tenni akarnak az abortuszok ellen, akkor azért van pár módszer, ami hatékonyabb, mint a bűntudatkeltés. Meg lehetne könnyíteni az örökbefogadást, például a meleg pároknak. Lehetne emelni a családi pótlékot, amit lassan 15 éve nem emeltek. Vagy csak egész egyszerűen lehetne elég nővér, bába és szülészorvos. Mert pillanatnyilag az van, hogy a kórházak állapota önmagában is garancia, hogy az ember ne lépjen be úgy egy műtő ajtaján, hogy ne gondolta volna át ezerszer, hogy van-e bármi más opció, amivel ezt kiválthatja. Egyébként ez a szívhanghallgattatás nem akkora butaság, mint amekkorának elsőre tűnik. Na jó, ebben a helyzetben a kegyetlenség minősített esete,
De milyen jó lenne, ha a választáson a szavazófülkében kötelező lenne meghallgatni Orbán Viktor szívhangját, nem? Vagy a magzatájét, a lölőjét. Mutatom. És úgy általában is lehetne a kényszerempatizáltatást alkalmazni érzékenyítésre. Például a költségvetés megszavazása előtt egy hetet éljenek már családi pótlékból, vagy szociális segélyből, vagy minimálbérből a képviselők. Vagy nekik is muszáj legyen elolvasni a kötelező olvasmányokat, mielőtt a nemzeti alaptantervről döntenek, és kikérdezzük. Vagy mondjuk feküdjenek be a Jánosba, egy ánuszkaparásra, és döntsék már el, hogy ennek a sokszorosát vállalnák-e a nők alapos indok nélkül. És persze azoknak is igazuk van, akik azt mondják, hogy mindez gumicsont, tudomást sem kellene venni róla. Ja. Csak az a helyzet, hogy ezzel a gumicsonttal kiszolgáltatott nőket ütlegelnek. És ott lapul Rogán Antal széfjében minden megszorításra egy újabb gumicsont. Tömeges pedagógus sztrájk. Szívhangtörvény. Újabb rezsiemelés. Füvesek kriminalizálása. Védjük meg a drogosoktól a gyerekeinket. 2000 forint fél kiló kenyér. Bonyek, Szent Koronát nem kéne fölvinni a várba. 600 az euró. Bajer Zsolt milyen jó lenne köztársasági elnöknek, nem? És hogyha ez még mind-mind nem lenne elég, és már nagyon nagy az elégedetlenség, akkor lapul még egy kommunikációs csodafegyver Orbán Viktor fiókjában. Rogán Antal nyilvános tárgyalása, ahol felelősségre vonják, mert a rossz és korrupt döntései hamis színben tüntették föl a nemzetvezetőt. Egyébként Orbánék alig pár hónapja ígérték meg az Európai Uniónak, hogy társadalmi egyeztetés nélkül nem nyomnak át húsba vágó jogszabályokat, aztán szó nélkül beleteszik a magyar közlönybe, ahogy a katát is. És közben megy a fideszes hiszti, amikor azt meri mondani az Európai Parlament, hogy ez nem jogállam. Hát kinek van pofája kikérni magának, ha szatírnak nevezik, amikor éppen egy szál faszban ijeszgeti a lányokat a Margit szigeten? Ja, a Viktor az ilyen kis huncut. Az előző héten az Európai Parlamentben 433 támogató és 123 ellenző szavazat mellett fogadták el az újabb Orbán rendszert elítélő jelentést, nem kétharmados, hanem háromnegyedes többséggel. Ez nem csak a Holdról, hanem a Siriusról is látszik. Ugye az Európai Unió 8-10 év késéssel eljutott oda, hogy Magyarország nem teljesen demokrácia, ellopják a pénzünket és a jogainkat, csak egy apró példa. Zugló demokratikusan megválasztott ellenzéki képviselője fél éve nem teheti le az esküt és nem gyakorolhatja képviselői jogait. A parlamentbe hónapok után úgy jutott be, hogy jegyet vett és elvegyült egy olasz turista csoportba. De nem vagyunk banánköztársaság, nem. És persze a hatházi kicsit túlmozgásos, kicsit rögeszmés, de az van, hogy egy demokráciában az emberek döntését elfogadjuk. De ha nem, akkor meg nem hisztizünk azon, hogy azt mondják, hogy ez nem demokrácia. De persze azért még nem lélegezhet fel Elon Musk, még mindig nem biztos, hogy az Európai Unió felfüggeszti az egyik legtöbbet bírált projektjét, a tegyük a világ leggazdagabb emberévé lölött kohéziós programot. Az Unió parlamentjében ugyanis hiába van már sokat szorra elsöprő többsége az Orbán kritikus álláspontnak, a bizottság továbbra is úgy látja, hogy érdemes kísérletet tenni arra, hogy a farkast meggyőzzék a vegán étrendről. Hát mi rossz történhet, nem? Lemészárol néhány barikát. Ó, hát Istenem. Ez a politika egyébként nagyon bevált a másik illiberális ikon, Vlagyimir Putyin esetében is. Addig töketlenkedett Európa, amíg a csávó elhitte a saját propagandájának a hazugságait. Megtámadta Ukrajnát, de csak akkor történt meg az illiberális pofára esés, amikor a nyugat a sarkára állt. És most ott tartunk, hogy a legyőzhetetlen orosz hadsereget elkezdték kiszorítani az ukránok az országukból. Hogy mennyire érzi a nemzetvezető az eseményeket, a sikeres ukrán offenzíva előtt 3 nappal azt mondta, hogy Ukrajna akár területe harmadát, felét is elveszítheti. Persze nem ez volt a legnagyobb tévedése, hanem amikor a háború kirobbanása előtt egy héttel azt mondta, hogy nem reális kockázat a háború.
Vagy amikor tavasszal megjósolta, hogy május 9-ére vége. És még csak ezek sem a politikai látnok, a felcsúti Nostradamus legnagyobb baklövései, hanem paksot az oroszokkal építeni. Az ország energiaellátását kiszolgáltatni egy olyan birodalomnak, ahonnan az elmúlt 200 évben semmi jót nem kaptunk. Megpróbáljuk újra, nem? Hogyan mi rossz történhet? Azért persze ne értékeljük túl az ukrán előretörést, nem döntő győzelem ez még, de azért az orosz hadsereg presztízsét megtépázta. Vagy mennyire? Mutatom. Háború elején az első orosz kudarcok után a NATO második legnagyobb hadseregével rendelkező Törökország elnöke alázta meg Putyint azzal, hogy megvárakoztatta. Most ugyanezt a kirgiz elnök tette meg. Hát, ha így megy tovább, még az is lehet, hogy Orbán a következő moszkvai útján nem szolgáltat már análmasszást. Jó, kedves fideszes barátaim, tudom, hogy ott állnak a szuper orosz fegyverek a front mögött, csak nem vetik be őket, mert le akarják selejtezni a régi technikát. És az is teljesen rendben van, hogy a börtönökben toboroznak, hát egy olyan etikus és fegyelmezett szervezet, mint az orosz hadsereg. Ha majd emberségre és tisztességre tanítja a soraiba kerülő rablógyilkosokat, kannibálokat, erőszaktevőket és pedofilokat, meg más bűnözőket, meg szociopatákat. Tudom, a szankciók sem működnek, azért importál Putyin Észak-Koreából lőszert meg felszerelést, hogy segítse a koreai gazdaságot. Csak azt nem értem. Azt magyarázzátok már meg, hogy miért nincs Magyarországon elég gáz? És miért nem olcsó? Hát a legjobb haverunk, közeli szövetségesünk, a gázon nincs szankció. Annyit küldhetne, amennyit akar. Akkora kedvezménnyel, amit nem szégyel. És hogy is mondta Orbán Viktor? Kinek mit intézett a kormánya? Szóval miért is kell bezárni az uszodákat? Iskolákat, könyvtárakat, művelődési házakat? Miért kell 18 fokban dolgozni? És miért emeli úgy Orbán a rezsit, mint egy gyurcsány, ha? Nem, a gázon nincs szankció. Orbán Viktor megakadályozta. Értjük ezt? És Európa tüdönlötte volna magát a szankciókkal. Komolyan? Európában fele akkora az infláció, mint Magyarországon. Ha Európa tüdönlötte magát, akkor a Fidesz mit csinál az országgal? Rozsdás fűrésszel vágja le a végtagjait, miközben Tóth Gabi számokat dúdol, ha? És ebben nem a rozsdás fűrész a legrosszabb. És eközben gőzerővel folyik az illiberális személyzeti politika. Ivan Pecsorin, gáz- és olajoligarha pár napja leesett egy hajóról. Tengerbe fulladt. Ravil Maganov, a Lukoil igazgató tanácsának elnöke szeptember 1-én egy moszkvai kórház 5. emeleti ablakából kizuhant és életét vesztette. Békeroncsaira. Alekszandr Szubotyin szintén a Lukoil vezetője volt, és egy okkult szertartáson az alkohol függőségéből akart kijönni, de ott maradt, megmurdelt. A Gazpromhoz is köthető pár gyanús haláleset. A 60 éves Leonid Szulmán, a Gazprom szállítási vezetője, felvágta az ereit. A hatóságok találtak mellette egy búcsúlevelet, amelyben a lábsérülése miatti szenvedéséről írt. Alekszandr Tyulakov, a Gazprom pénzügyi és biztonsági vezetője, rá a garázsában találtak rá. Felakasztotta magát és búcsúlevelet is hagyott, de a holttesten bántalmazás nyomai voltak. És ott van Yuri Voronovo, akit lőtsebbel a fején találtak meg saját úszómedencéjében, szintén a Gazpromnak dolgozott. Hát el kell ismerni, hogy ezen a területen a Viktor haverja, a magyar jobboldal ikonja jól teljesít. Itt minden hétre jut egy siker. Hol kiugrik valaki az ablakon,
hol 10 készszúrással öngyilkosságot követel, hol rejtélyes baleset történik, mert elcsúszik a fürdőszobájában, hol megőrülnek és családirtók lesznek, és csak azután öngyilkosok. Az illiberális világban nehéz eldönteni, hogy mi a nagyobb kockázat. Az ukrán fronton szolgálni, vagy Putyin útjába kerülni. És ebbe a korpás vödörbe ugrott bele önszántából a Viktor.